beszél. Beszéljél! De nem magyaráz! Nem magyaráz! Basszi! Neki kinyomtad. Bálin, nem magyaráz! Rex Bálin, nem magyaráz! Nagyon kígyó! Nagyon kígyó! Nagyon kígyó Bálint, adom citát a nőd! A kurva is a nő. Na mi van? Élsz még? Te! Az meghalt. A fáj az ujjam. Hideg van. Hát, nagyon kígyó. Ez meghalt, nem mond semmit. Meghalt a Bálintó. Az. Nagyon fáj az ujjam. Látszik meg a szumorba. Meghalt.